arról szól, hogy ne mondhassuk el mindazt a sok hazugságot, amit a kormány elhitet velünk nap mint nap. Hiszen pontosan tudjuk, hogy szinte mindenben hazudnak, miközben másokat vádolnak hazugságokkal. Tudjátok-e, hogy például, amikor arról beszélnek, hogy miért nem tudunk mi máshonnan vásárolni olajat és gáz csak az oroszoktól, akkor ez szemen szedett hazugság. Hiszen pontosan tudja már mindenki, hogy minden országgal, minden szomszédos országgal össze vagyunk kötve földgázzal. Azaz gyakorlatilag Szlovénián kívül szinte mindenhonnan tudnánk vásárolni földgázt, mint ahogy vásárolunk is. Tehát nem igaz, amikor arról beszélnek, hogy mi fizikailag rá vagyunk kényszerítve, hogy csak és kizárólag az oroszoktól vásároljunk gázt. De ugyanez igaz majdnem az olajra is. Hiszen pontosan tudjuk, hogy a barátság kőolajvezeték mellett van egy Adria kőolajvezeték, ahonnan tengeri olaj ugyanúgy érkezhet a magyar finomítókba, mint ahogy azt annak idején tervezték is. De hát emögött is természetesen mi más lenne, mint a pénz, mint annak a pénznek a lenyúlása, amit ezek a szerződések takarnak és elfednek előlünk. Mert ne legyen véletlen, és ne gondoljuk azt, hogy véletlen titkosítanak ilyen szerződéseket. Pontosan látható azt, és már sokan ki is derítették, és nyilvánosságra is hozták, hogy több milliárd euró vándorol így Orbán és oligarcháinak a zsebébe, csak azért, mert közvetítő cégként a földgázkereskedők közé vannak ékelve az ő általuk gründolt és elrejtett cégek. Orbán Viktor annak idején azt mondta 2007-ben, hogy ne legyünk a Gazprom legvidámabb baraka. Hát nem lettünk. Mi lettünk a legszomorúbb, a legkevésbé összetartóbb, egymást maró és egymást nem szerető és gyűlölködő baraka. Ez lett az Orbán Viktor ígéretéből. A Gazprom ott van, mi döntünk. A Gazprom biztosítja a gázt, meg biztosítja azt a sok-sok-sok-sok pénzt Orbán oligarcháinak és Orbán hatalmának megszilárdítására. Ezért fontos az, hogy mindannyian kimondjuk, és éljünk a gyülekezési jogunkkal, amit most korlátozni akarnak, hogy hazudnak, és ebből elég volt. Mert nem tudják már abba hagyni a lopást. Még az is látszik, hogy ebben a szorult gazdasági helyzetben, amiben most került az ország, és lassan a világ is, Orbán barátja Trump jóvoltából, hogy szükségünk van arra, hogy kimondhassuk, hogy nem tetszik ez nekünk. Nem tudják abba hagyni a lopást. Folyamatosan lopnak. Hol van már régen az a szép emlékű Nokiás doboz? Hiszen ők teherautóval és dömperekkel hordják ki a pénzt külföldre, és rejtik el a szemünk elől. Látjuk most, mi történik a Magyar Nemzeti Bank körüli alapítványokkal is. Ne gondoljuk, hogy ez másképp van a más alapítványokkal. Ellopják a pénzünket, ellopják az országunkat, és ellopják a jövőnket, hogyha hagyjuk. Amikor én fiatal voltam, ez pont a rendszerváltás körüli időszak, akkor azt gondoltuk, hogy miénk lesz a jövő. És Orbán, aki az én kortársam, az ellopta az én jövőmet. Ne hagyjátok, fiatalok, hogy a tiéteket is ellopja. Mondjátok ki, hogy elég volt. Tartsatok ki, én veletek vagyok.